Sziasztok! Bics vagyok. Én meg Gábor, Hát, és most egy Ace of Speeds-es videót veszünk fel, amiben azt a... Ricsi, veled vagyok. ja látom, amiben azt az jó. Jó, oda. Hát, Hol vagy? én attól kiadott. Nézem, oké, látlak. Várjál, én nézem az MS. Állj meg ott, ahol vagy. Maradj ott, ahol vagy, oké? Jössz felém. Tudom. Telefon. Már meg! Tényleg állj már meg, mert most éppen feléd megyek. Ma megálltam. Ja, jó van, csak... Fú, Megyek felé. ki kell lásnom magam innen, mert itt... Itt vagyok. Várjál, kezdek laggolni kicsit. Én nem. Csak az a szar, hogy akik nézik ezt a videót, kicsibe látják. Itt vagyok. Biztos, hogy veszed a videót? Ja, veszem. Hallod, állj már meg egy helybe. Csak állj meg, és menj bele a gödörbe. Ne ássál bele a földbe. De léci, utána kiáslak, esküszöm. Persze, raksz oda egy blokkot, hogy ki se jussak. Nem, na! Nem azt fogom csinálni, esküszöm. Esküszöm. Csak maradj ott. A töködet ütögetem. Jó van, kösz a gránátokat. Nincs mit. Szívesen más. Gyere, keressük meg észt, kövessél. Oké. Gyere. Várj, de nem laggolsz? Hát, én nem laggolok. Jó van, mert nem te veszed a videót. Nem baj. Te bajod. Én kicsit laggolok, de az még nem vészes. Akkor jó. Nem zavar be. Ja, jó van. Tetszik amúgy a Hypercam 3? Ja, nagyon faja. Most kipróbáltam azt az új Hypercam 3-at, ez nagyon faj, hát már mindent vesz. Úgy értem, És hogy nem mindent olyan nagyon-nagyon sok helyet. ott maga másik. De ne a csapattársad, akit az előbb lövöldöztél. Tudom, azért lőttem. Elkezd rám lövöldözni, XD. Hát szamaradjál meg. Van itt egy átjáró, hallod? Oh! Hol az az ész? Headshotot lőtt nekem, Dick. Hol a francba van ez? Nem tudom. Vigyázz, Ricsi! Lőnek. Itt lő a csapattársam amúgy. Látlak, Ricsi. Azt. De miért ez nem, hogy azt leved? Az ász leved, az a nevem amúgy. Jó, és ez mi? Nem tudom, most nemrég találtam. De hol van ez az ész? Nagyon jól játszik. Ugye én is tudok, hallod, bebújok a földbe, elmész onnan, bum! Ó, azt nem tudom, hol van! Megvan! Ja nem, ő csak a csapattársam Gog. Át kell menni Age-hez. Lőnek, hallod, lőnek felénk. Már nem is laggolok. Az csak a Gog volt. Az csak Gog a csapattársunk. De mit lövöldözik? Tuti valahol itt van. Már nem az... Szerintem. Bár szép házak. Hát. De nem a legszebb. Hát ja. Az igen. De csak ilyen kis négyszögben látják a nézők. Ez milyen szép kilátás a folyóra. Anyád. És tényleg. Gyere föl, itt még szebb a kilátás. Majdnem leestem. Ne es le. Gyere, ugorjunk át a másik házra. Ne, mit csinálsz? Lőnek. Lőnek, hallod? Csak hogy meg! Köszi. Már kilövöldözik, valaki ide dobott a gránátot. Te voltál? Anyád. Úgyse hat rám. Rám igen. Ja, hát igen. Igen, levitte 79-re az életemet. Nekem 71 az életem.
Nézed, amit lövök. Ja, látom azt a sárgát. Azt lője te is. Most ennek mi az értelme, csak úgy mindjárt Meglátod. Amúgy nem tudom, mi az értelme, de... Figyelj, lőd a legalsót, mert akkor ledől. Ez az. Építsünk valamit ide föl. Oks. Használom a te színedet. Fú. Hol van az a kék szín? Ez az? Nem. Még egyszer. Franc. Elkezdtem itt. De valamit építs azért alám is, hallod? Mert leesett, azt meghalok. Vagy nem alám, tudod, ahogy le tudok jönni. Ne lőd szét! Nem, mit csinálsz? A legalsót lőd szét! Anyád! Anyád! Kurva szád! Anyádat! LOL. Valami kurva nagyot kéne építeni, és szétlőjük két, ami megtartja, és bum! Kurva nagyot esik. Hol vagy? Gyere hát, nyomd meg az M betűt, aztán akkor látod a térképet. Ja, látom, de csak Gogot látom. De ne, ott vagyok föl, ott az E2 szektorban. Jó, mindegy, mentem, csá. Ne, hol mész? Nézd meg. Nem már miért váltottál csapatot? Mert ez olyan jó az ész. Már tudom, hol van. Megnézem, hogy hol van. Ott bújkál, hallod? Dik nagy így bújkált egész végig. Ja, nem, az te vagy. Ő nagyon messze van, hallod? Gyere, kövess. Oké. Követlek. Megyünk Ace felé. Inkább te... Na, szép, leestem. Én nem. Egy szép nagy lyukba. Én nem esem. Várjál, követlek, várjál már meg! Hát Dick. Dick már! De úristen! Hát, még jó, hogy nem én veszem, mert itt folyton belesek minden szarba. Szarba esek. Még jó, hogy nem én követlek téged. És nem? Esküszöm. Hol vagy? A D2 szektorban vagy? Ja, biztos. Akkor várjál, megyek. Ami közelebb van hozzád, az az emberke vagyok. Vagy várjál, most akkor melyik szektorban vagy? Anyádéba. Most komolyan, Anyádéba. meg az betűt. Mi? Anyádéba. Nézd, nyom már meg az M betűt és nézd már meg, hát. Honnan rákom, hogy tudjam, hogy hol vagyok? Nyom meg, mondom M betűt. Nem nyomkodok én semmit. Jó, akkor megyek feléd. Csak azt tudom, hol vagyok. Ja, oké, csak egyenesen kell mennem. Ja, itt vagy? Hol vagy? Full egyenesen kell mennem. Nem, te ott észre találkoztál, nem velem. Nem te vagy itt. Megyek Ace-hez. Ace. Érted? Ace-hez. Beleestem egy lyukba, Dick. Én is beleestem már egy párba. Lyukba ezt. Nagyon belaggódtam, hallod? Inkább csináld te a videót. Mentelek. Nem nem tudok tudok játszani, videóképet. úgy belaggódtam. Tényleg egyenesen kell mennem. Most, hallod, most kezd el te venni a Jó, videót. közelítek hozzád. Nem, mert nem halt engem, vagy téged nem halt senki. Nem vagy. Na hát, ennyi lenne a videó. Ne, még szerintem ne legyen még csak ennyi. De, sziasztok! Búcsúzzál, Gábor! Hát, Jó. sziasztok, Gábor. Sziasztok! Bicsú voltam. 8 percet csináltuk.